Sziasztok, Badásza vagyok. A Bartók Béla zeneiskolában tanulok fuvolázni már 3 éve. Nagyon szeretek zenét hallgatni, és zenélni is egyaránt. Nagyon kikapcsol, akárcsak a rajzolás. Nagyon szeretek röplabdázni is. Csapatban játszani olyan, mint kamarazenélni. Figyelni kell egymásra. Pilla tavasszal született. Pillangó gyerekként messzire még nem repült. A kora nyári napsütésben egyik virágról a másikra röppenve élvezte a szirmok simogatását. Észre sem vette, hogy otthonától már messze jár. A levendulabokor illatától megbódulva nekirepült keresztes anyó pókhálójának. A ragadó szálakba gabajodva vergődött, míg nem pókanyó megsajnálta, és elengedte, hiszen a pivaszlagyekre és szúnyogokra várt. Pilla megkönnyebbülve röppent fel, ám boldogsága nem tartott soká, mert arra jött Jancsi a második B-ből, kezében egy befültes üveggel, amiből a természetismeret órára gyűjtött rovarok próbáltak elszántan kiszabadulni. Megpillantva a színes szárnyú kis lepkét, már nyúlt is érte, ujjával megérintette épp. Amikor Pilla szomszédságából Zümi és Dongó testvérei kis barátjuk Pilla segítségére siettek. Jancsi ilyetten elszaladt, az elejtett üveg összetört, és a rabságban tartott rovarok, bogarak szétrepültek a szélrózsa minden irányába a bársonyos esi fogallatban.